Sziasztok! A mai videóban káposztával töltött paprikasavanyúság elkészítését mutatom be. A recept nem tartalmaz tartósítószert, és dunsztolni sem kell a savanyúságot. Szoktam ecetes lébe is eltenni paprikasavanyúságot, erről már van fent a YouTube-on videóm. A linkeket beteszem a leírásba. Ez a recept sem ecetet, sem cukrot nem tartalmaz. Bármilyen paprikából elkészíthető, a lényeg, hogy a paprika tölthető legyen, illetve jobb, ha vastag húsú. Én nagyon szeretem a töltött almapaprikát, ebből az édeset és a csípőset is. Én vegyesen szoktam ezeket üvegbe tenni. A tévé, azaz tölteni való paprikák is tökéletesek ehhez a recepthez. A paprikákat egy tálba teszem, majd megmosom. Egy késsel eltávolítom a paprika csumáját, és kimosom a magokat belőle. Érdemes a csumánál picit nagyobb részt kivágni a paprikából, hogy jól meg lehessen tölteni. Látszik, hogy szép húsos és friss az almapaprika. Ez azért fontos, mert így kevésbé lesz majd puha a savanyúság. A töltenivaló, azaz tévé paprikákat ugyanígy készítem elő. A magházat eltávolítom, és a magokat kimosom. Miután előkészítettem a paprikákat, legyalulom a fejes káposztát. Érdemes őszi káposztát használni, mivel a korai vagy nyári káposzták sokkal könnyebben megpuhulnak, és így nem lesz finom a savanyúság. Miután előkészítettem a zöldségeket, elkészítem a felöntőlevet. A savanyúságot lehet felöntőlé nélkül is készíteni száraz sózással, de azt majd egy másik videóban mutatom be. 1 liter vízhez adok minimum 20 g sót, maximum 30 g-ot. Én 25 g-ot szoktam tenni, mivel így keményebb marad a paprika. A sót a vízzel alaposan összekeverem. A paprikákat megtöltöm a gyalult káposztával. Gyalulás előtt érdemes a káposztát 4-be vágni, hogy minél kisebbre lehessen a káposztát legyalulni, mivel így sokkal könnyebb lesz majd megtölteni a paprikákat. Azért is kellett a paprika csumáját a magházzal együtt nagyobb résszel eltávolítani, hogy könnyen meg lehessen tölteni. A paprika csumát és a magházat nem dobom ki, hanem elteszem télire. Eddig kidobtam, de nagymamám mesélte, hogy ők ezt is eltették, mert többféleképpen lehet felhasználni. Most ki fogom majd próbálni. A töltött paprikákat ezt követően a befőttes üvegbe teszem. Tisztára mosott befőttes üvegbe teszek egy babérlevelet, pár szem fekete borsot, 1/4 mokkáskanál köménymagot, de ha szereted, akkor tehetsz bele koriandermagot is. Úgy tedd a paprikákat az üvegbe, hogy a káposztával töltött része felül legyen, vagy pedig az üveg oldala fele, de semmiképp ne tedd feljel lefele, mert könnyen kijöhet a káposzta a paprikákból. A különböző paprikafajtákat lehet vegyesen tenni az üvegbe, de akár külön is a tévépaprikát és az almapaprikát. Ha kevésbé érett paprikát vagy töményebb sóoldatot használsz, akkor kevésbé fog megpuhulni a savanyúság. A piros paprikák gyorsabban puhulnak, én ezeket 1-2 hónap múlva tervezem felbontani és megenni. Amit télire készítek, abba csak sárga színű paprikát teszek. Érdemes valamilyen erjedés lassítót mellé tenni, ez lehet torma, megyfalevél, szőlőlevél, tölgyfalevél, de az is segít, ha töményebb sóoldatot használsz. Azaz 1 liter vízhez 30 g só kerül. Miután a paprikák üvegbe kerültek, rájuk öntöm a felöntőlevet. Ügyelek arra, hogy a paprikák lé alatt legyenek. Ha szükséges, akkor használj leszorítót, hogy a paprika a sós víz alatt maradjon. Az üvegeket szorosan lezárom egy sérülésmentes tetővel. Ha nem jól zár az üveg, akkor tönkre mehet a savanyúság. Ez a savanyúság tulajdonképpen egy fermentált, káposztával töltött paprika. Az üvegeket pár napra egy tálcára teszem. A tálcát tarthatod a konyhapulton, vagy akár a kamrában is. A tálcára azért van szükség, mert az első pár napban a kubak alól csordogálni fog némilé. Amikor ez abban marad és a forrás lecsendesedik, akkor a savanyúság elkészült. Ez hőmérséklettől függően lehet 1, de akár 2 hét is. Innentől kezdve a savanyúság fogyasztható, vagy pedig az üveg áttörölgetése után mehet is a kamra polcára. Érdemes 1 éven belül elfogyasztani. Minél később lesz felbontva, annál puhább lesz a paprika és a káposzta. Felbontás után hűtőben kell tárolni. Ti szoktatok töltött paprika savanyúságot készíteni? Ha igen, akkor hogyan? Köszi, ha megírjátok, további szép napot, sziasztok!